Sziasztok! Jönnék a Steamról videóval ismét. Igen, most ugyanaz, mint az előző. Már még van pár perc. Oda nem tudok felmászni, sprintelni nem bírok, na végre ott bírok. Na itt egy ember, aki nem bírok vele megölni, mert falba szorították. Vagy mi a... Hát én a fal homokba látom. Hát nem hiszem el. De... Nem szabad beengedni őket. Istenem. Ó, megöltem valakit. Viszont még 2 perc van a meccsből. És aztán persze szoktak lenni a meccsek. Hát, hogy a csutába? Nem hiszem el. Majd lesz olyan rész, amikor körülnézünk a Mestamszé szervein. És nem hiszem el. Ja, ha scout, akkor oké. Nem igaz. Ki van itt és miért? Meg majd nem sokára lesz survival videó. Attól függ, hogy ha nem fogok laggolni. Azt hittem már, hogy itt van. Na adjál már ide a buksikára, és végre megültem még egy ellenfelet. Na. És megnyertük. Na. Mi van? Azért. Azért. Na már csak 2 percem van. Nem igaz. Na. Igaz, mindenkit egyből kéne megölni, de nem bírok megölni a Leomiót. Ugye az erőpoti hatására. Hát ez ütőge. De nem igaz, hogy miért nem bírom megütni én.
törjünk már be oda. Nem igaz, hogy nem bírok sprintálni. Hogy nem szóltam. Mindegy. Ó, itt vannak, meghalnak, én azt mondtam, és nem bírom már, mert laggolok. Ó, itt vannak, megölöm őket, így is, és mi nem szóltam ismét. Nem tudom mi van, és meghal. Igen, de mi ez csalás, hogy jutott be? És ilyen bénál csapatunk? Vigyázni kell, Dongolom célra. Már ismerem őt. Nagyon furfangos. Már csak 3 perc. Csinálunk valami értelmeset. Sikerült megölni. Rájön valaki még? Na? Itt vagyok, orvos. És van erőpotim. Mindegyik meg tudok ölni. Ha nem laggolni. Na, valaki jön? Jön? Senki? Senki? Harmadjára? Másodjára? Vége. Senki? Menjünk. Szia! Nem igaz, hogy laggolok már. Persze már. A pirosok többen vannak, mint mi. Ugye? Persze. Ilyet lőtt. Ezt ezzel senkit nem tártam, mert max a virágot. Simán megöl. Meg tudtam ölni, de valaki megölt utána. Már 40 másodperc. Addigra is el fogok köszönni. Van valaki. Senki? Oké. De szeretlek lag. Na, jössz. Mindegy. Na, ennyi lett volna mára. Sziasztok. Ne. Ki van itt? Senki?